Hagyja, van egy jó kövem, és a kőből olyan levest tudok főzni, hogy mind a 10 ujját megnyalja utána. Volt egyszer egy király, és annak 3 szép lánya. Ez a király egyszer, mikor a vásárra ment, megkérdezte a lányaitól, na lányok, mit hozzak nektek a vásárra? Hiszen ez nem is lett volna nehéz, mert 3 országa volt, minden 3 leányra jutott egy ország. Hanem amiképpen nincs 3 egyforma alma, azonképpen 3 ország sem egyforma.